nincsenek tünetei első fázisban. Amikor tünetei megjelennek, akkor már lényegében a szövődményekről beszélünk. Amikor ugye megjelenik a neuropátia, a retinopátia, megjelenik a renopátia, hogy csak azon vesz észre, valaki mondta nekem. Nem tudja, hogy mi történt, aztán de hát az apukája kijött a mentő, bevitték, és dialízis lesz a megoldását. Nem jöttek rá, még érdekes módon bevitték a klinikára, és akkor tudta meg a bácska, hogy neki milyen súlyos cukorbeteg. Tehát sokan úgy viszik ezt a betegséget, hogy nem is tudják, csak akkor, amikor már a szövődmény oda jutott, hogy levál a retina, vagy mit tudom én, a Daniel Ferenc ugye a jobb lábát elvesztette a bokától azért, mert a cukrot nem kezelte, nem is tudta jobban mondani, hogy cukor, csak amikor bekerült a kórházban az utolsó stádiumban. Utána ugyebár ő az inzulin elhagyó klubjának az egyik szerves tagja, de viccesen azt mondta a kurva előtt, de aztán nem tudtalak megismerni hamarabb. Akkor nem az, hogy nem vesztette el a másik lábát, hanem megmaradt volna az a lába is, amelyeket amputáltak. Hát a helyzet az, hogy persze minden visszafordítható, mert én mindig azt szoktam mondani, hogy nincs olyan, hogy ne legyen visszafordítható folyamat. Csak nem kell hagyni addig ezeket a folyamatokat, hogy addig jusson el vele, amikor már nem lehet ténylegesen tenni semmit. Egy másik esetünk is van, éppként itt Székelyhíd mellett Köbölfúton. Az illető egy erős fizikumú emberke, neki is egy ilyen végbéldaganata volt, és addig halasztotta, hogy a végén a daganatból kifolyólag már a széklet nem tudott távozni, mert teljesen elzárta a vastag belet. Hát ilyesmit nem szabad megtenni is. A másik az, hogy amikor szóba álltam vele, és beszéltem, hogy lássuk, hogy honnan is volt, hogy mi volt a primer rákos diagnózis, hát kiderült, hogy neki 10 éve van a vállán egy sérülés, amelyik nem gyógyult be. Tipikus rákos folyamat, amivel ő húzta 10 évig. Leesett az udvaron, megütötte a farcsontját, lett egy repedés, egy erősebb sérülésnél. Ugye már ezek a szervezetben keringő atipikus sejtek, ezek megtalálták a vulnerabilis pontot, és így alakult ki neki ez a galoprendszerű rákos folyamat. Sajnos az ő esetében annyira előre haladott, hogy kénytelen volt a legdrasztikusabb kemoterápiát alkalmazni, mert sok esetben arra is szükség van mostan. Hogy érdekesség, akik nem tudják, én 1991-ben diagnosztizáltak egy rákos folyamattal, ami olyan volt, hogy úgy beszéljük, hogy azt mondjuk, hogy a legrosszabb páciens vagyok, mert én azt mondtam, hogy én nem betegedhetek meg, tehát normális, hogy mindenki beteg lehet, csak én nem. És én fiatal koromban égkorongoztam, és kaptam egy erősebb rúgást a lépemre, ami akkor bekerültem a kórházba, 3-4 nap alatt felépültem, nem tulajdonítottam nagy problémát belőle, de ott a hematom, ami kialakult a lépembe, az sajnos nem lett kezelve, nem volt eltávolítva, azután betoposodott, aztán elrákosodott. Amikor ki kellett vegyék a lépemet, amikor kivették a daganat, 4,2 kg volt. Én nem így néztem ki, olyan 150 körül voltam, könnyebben lehetett keresztül ugrani, mint kikerülni. Úgyhogy így nem vettem észre azt a 4,5 kg daganatot. De amikor bekerültem a klinikára, Kolozsváron, ugyebár ott elég híres ez az onkológiai intézet, a Kilip utca intézet, feleségemnek a kolléganőjének a férje a fő onkológus Kolozsváron, ő volt ott. Ismertük jól, mert családi jó barátok, és amikor elmentem ezt az úriembert, azt mondja nekem Pokicának hívják a professzor, azt mondja, hogy figyelj ide, mostanig mit csináltál? Mert a veséd is meg van támadva, a vastagbél is megvan, a gyomrod is, a hátgerinced is,
Hát, hogy nem jöttél eddig? Hát az volt az egész, hogy én ezt akkor sem tulajdonítottam semmit ennek a problémának a lépen, hanem az, hogy mikor megfürödtem, észrevettem, hogy valami daganat van a gombom alatt. Tehát már ez a Hodgkin szindrómához jellegzetes daganatok megjelentek az állkapocsnál is, és tehát azt mondták, hogy nálam egy annyira, ahogy a diagnózis a papíron van, hogy cancer generalizált, tehát általános minden is meg van támadva. És hát elmentem ugyebár Debrecenbe a klinikára, hogy mit mondanak ott, aztán elmentem Szegedre is, mindenütt azt mondták, hogy ennyi. Van 3 hónapon maximum. Akkor találkoztam egy ilyen vágott szemű, azt hiszem, hogy hordát tologatom, mert nagyon egyszerűen volt csak egy papucsba és egy hálátban rajta, és akkor mikor kiment a professzor, egy ilyen konzilium-szerűség volt, ő írt aztán, hogy ő ottan kell jegyezze, és majd odaadja a professzornak, hogy amiket beszéltek. És a végén kiderült, hogy ő orvos, és doktorálni jött Európába, az európai gyógytanból. Ő Indiába végezte az egyetemet, és Kínában dolgozott nagyon sokat, tehát így egy nagyon értelmes tibeti orvos, tehát nem pap, nem Shaolin pap, hanem orvos. És ő azt mondta, hogy hát ha én azt csinálom, amit ő mond, akkor van egy nagy lehetőségem életben maradni. Hát ilyenkor, ha az emberek azt mondják, hogy egyél kecskeszag, akkor azt teszik, mert annyira ragaszkodik az ember, megkapaszkodik egy fűszálba is, hogy megmaradjon. Hát amikor ez történt reggel 10-kor, hogy kimentek a korteremből tőlem, és mondta, hogy este ő lesz az ügyeletes, és akkor majd megbeszéljük. Hát én nekem az a nap volt a leghosszabb, ameddig eljött az este, hogy az illető felhívott, és akkor készített egy fekete rizses kaját. Azt mondta, akkor megkezdjük a terápiát, mától kezdve előírás szerint miket ehetek, mit kell legyek, és mit nem szabad egyek. És életemben először tudatosult bennem lényeg az, hogy ugyebár volt türelem elmondani azt, hogy mi történik ugyebár az ember szervezetében. Könnyű is volt neki, mert azért alapvető ismereteim úgy nagyjából voltak. Csak az ember ilyenkor mindenre foglalkozik, csak önmagával. És akkor elmondta azt, hogy a leglényegesebb dolog az, hogy ugyebár ezeket az atipikus sejteket, talán az én esetemben már mindenütt volt, hogy ezeket nem szabad táplálni. Hogy ezeket, hogyha nem kapnak táplálékot, akkor ezek hamarabb elpusztulnak, hamarabb elpusztíthatók, mint hogyha én egyfolytában segítem őt. A másik orvosi elmélet, hogy egyél minél jobban, minél többet, hogy ne gyengüljél le, de közben te nem gyengülsz le, de a rákos 1-2-szer úgy erősödik, mint ahogy másközben lenne. Úgyhogy nekem kivonta teljesen az állati eredetű protein, olyan formában, hogy se tojás, sem tejtermék, sem hús, semmilyen formában. Ez nagyon érdekesnek tűnt nekem akkor, ugye, hogy ennyire teljesen kivonta az én esetemben, és még annyit engedett meg állati eredetű proteint, hogy mondjam azt, hogy mépen fogyaszthattam. Ennyi volt. Még virágport is azt mondta, nem. De azokat az élelmiszereket, amiket adott, hát mondjuk azt, hogy 80%-a ilyen frissen, és hát nem mondta, hogy tűz nélküli konyha, tehát hogy teljesen nyers ételeket legyek, de azt mondta, amennyire lehetséges, próbáljam, hogy nyersen fogyasszam legalább az első 3-4 hónapban. Ugye az az ember, aki meg volt szokva, hogy hússal legyen, annak eléggé nehezen jött az ilyen, de hogyha ő azt mondta, hogy ő, ha én ezt betartom, és úgy tartsam be, hogy ha nekifogtam és 6 hónapig egyáltalán ne fogyasszak állati eredetű protein, felhívta a figyelmet arra is, hogy nehogy egy olyan, hogy na, szilveszter, vagy karácsony, vagy egy születésnap, és akkor na most ne engeded magadnak. Na akkor az egy kajánál megint adtál egy lehetőséget ezeknek a már legyengült atipikus sejteknek, egy lehetőséget, hogy megint felzabálják magukat, és akkor tovább viszik, tovább tudnak élni. Elég az hozzá, hogy egy olyan 5 hónap után
már nekem mondom, 3-at mondtak, amikor bementem a klinikára, most egy kicsit rossz indulatban mondom azt, hogy láttam az arcán az orvosoknak, hogy hát egy kicsit nem esett jól nekik, hogy nem volt igazuk. Nem azt akarom mondani, hogy örventek, tehát jobban örventek volna a meghalók, de nem tetszett nekik az, hogy életben vagyok, és ilyen jól, megnézték az eredményeimet, és mondom, hogy én mit csinálok. Hát, lehetetlen, azt mondja, nincs. Azt mondja, hogy szebb lehet, de okosabb, nem így csak a kemoterápia. Tehát vannak, akik az alopátiában annyira keményen tudják tartani ezt, hogy én csak csodálkozom, pedig millió újságcikk van, riport, eseteket mutattak be, ugyebár a legkeményebb rákutatóintézet Koreában, ami van. Ugye az amerikaiak nem otthon kísérleteznek, hanem Koreában ezekkel a dolgokkal, de érdekes módon ez a professzor, amelyik a rákról, ez az Andreas Moritz, amelyik lehet ismeritek a könyvét, hogy a rák az nem betegség, ő ott dolgozott, és ez a professzor, amelyik ugyebár írta ezt a könyvet, hogy a rák kezelése és a rák gyógyítása, ez a graviolával is foglalkozott meg ezekkel a növényi kivonatokkal. Ez a zeolitról írt egy 100-valahány oldalas kutatómunkát. Ez az ember miután egy előadást tartott Kaliforniába, visszament Koreába, és miután leszállt a repülőgépről, többet az életben soha senki nem látta. Tehát szerintem a mai világban az alternatív gyógymódoknak legnagyobb ellensége ugyebár a gyógyszeripar, és fordítva azért, mert annak idején azt mondták ugyebár, hogy a világot mindig a szabadkönyvesek irányították, és azoknak mindig volt egy eszközük. Ugye a maffiát ők alakították meg azért, mert azt tudott pénzt hozni a konyhára, akkor a maffia azért csinálták annak idején azt abban az időben a prohibíciót, hogy pénzt tudjanak csinálni, mert akkor az alkohol ára még nagyobb volt, ugye, amikor nem volt szabad az alkoholforgalmazni. Akkor utána ugyebár a prostitúció jött, utána jött a fegyver, és a mai világban a gyógyszer. Tehát ez amin keresztül irányítják a világot. A legszomorúbb dolog az, hogy a mi élelmezésünkbe, étkeztetésünkbe olyan dolgokat visznek be ezek a gyárak, hogy az ember nem is jön, hogy elhiggye. Én nekem lehet a múltkor már elmondtam, kedvenc kajám a roppanos bécsi virsli. Feleségem hazahozott a Lidl-be árusított virslit, és azt mondom, még kóstol meg. És készített nekem még kedvenc szöröm a tápsör, és még azt is hozott, hogy jobban essen, miután megettem az egészet, nagyon finom volt. Azt kell mondjam, életemben ilyen finom virslit, mint az nem ettem. Csak aztán meg akarnád nézni, hogy mit tettél. És akkor, amikor megnéztem, hogy mit tettem, ha nem ittam volna a sört, biztos lenyomtam volna az ujjamat, hogy szabaduljak meg tőle, de a sör, ha visszajön, az nem olyan kellemes, úgyhogy így ezen túl voltam. De ha azt mondom, hogy ennek a terméknek 60%-a az ember volt, tehát csirke, csont, csirke, bőr és az analízis, amit utána a gasztromatográfon kihozott, hogy toll mennyiség 7%. Tehát azt jelenti, hogy az, amikor lekapasztották a csirkefejét, a csirkefejet mindenestől együtt tudja, hogy volt belekerült, mert ugyebár a csőre is, meg ezek a keratinrészek, meg szárazláb bekerül az egész, minden, semmit nem dobnak el, mert ugyebár, hogy megsemmisítsék, azért kell fizetni a krematóriumba. Így, hogyha elküldik Romániába, mi szépen még fizetünk is érte, hogy megmérgezzenek. De a legérdekesebb mi volt, hogy amit tartalmazott mondjuk egyetlen egy olyan dolog, ami a szervezetre hasznos volt, fűszfa púdert. Na most tudjuk a szálig szálba ugyebár, hogy a természetes szalicil és az aspirin, a természetes aspirinet, mondjuk a fűszfakélekből vonjuk ki, de nem ez a lényeg. A lényeg az egészből az volt, hogy ezt azért tették be, mert ennek van egy tulajdonsága a fűszfapúdernek, hogy 700-szorossá fel tudja a vízben venni a maga mennyiségét. Tehát, hogyha ő egy egység, akkor 200 egységnyi vizet fel tud magába szívni, és ettől maradt ez a termék olyan zamatos, olyan finom, mert ugyebár az ízvarázs,
a színezőanyagok, meg minden, hát körülbelül 43 darab ét tartalmazott ez az egy rohadt vizsga. Amiből nem mondjam, hogy hát persze, hogy van év, ami hasznos is, de ezek nem azok voltak, amik éppen hasznosak lettek. Mostan, ha én mondjuk az én esetemben, mert már elég idős vagyok, ilyenkor azt szoktam mondani, én lehetem nyugodtan, mert amikor rám negatív hatással lenne, már úgyse vagyok. De hogyha a gyerekeinkre gondolunk, hogy ugyebár mit etetjük, és elnézem, hogy olyan reklámokat nyomnak ezekkel a WhatsApp chipsekkel is, és senki oda nem figyel, hogy ez a legveszélyesebb, amit az életben valahogy gyártottak, mint élelmiszer, ez a chips. Azért, mert ez a transzsír, ami kialakul, amikor sütik, a dextrin az teljesen egy méreghalmaz az egész chips, onnan kezdődik az egész, az teljesen tönkreteszi egyszer a májat, aztán tönkreteszi az epeholyagot, aztán tönkreteszi az érrendszer. A többi már magától következik, hogy innen megy, épülsz lefele. És nem mindegy, hogy egy szervezet, amikor kezd fejlődni, akkor adsz neki egy csomó toxint, vagy akkor, amikor már egy akkora felnőtt ember, mint te vagy mi, ahogy vagyunk, másképpen viseljük el, mint az a gyerek, amely éppen fejlődésben van, és akkor nyomott teli méreg. Igen. Azt szeretném megkérdezni, hogy